Ez itt nem olyan vészes, pedig ez nem csúszós. Tehát ez nem olyan vészes, az előbb a kellene, az izé, a tükörjék. Azért nem megyek hozzá, mögöttem is jól le van maradva az Suzuki. Ez a biztos. Jelentette ki Orbán Viktor kormányfő a David Cameron miniszterelnökkel folytatott budapesti tárgyalása után. Úgy voltam vele, hogy mondom fél óra, mire hazaérek, most fél óráért megyek. Mondom, legalább akkor hónap nem kell túlórát. Nem is megyek vele, nem is maradok. De már legalább előrébb a számomhoz is. Na vigyázz, itt vigyázz. Hát ez se semmi. A Suzuki mögöttem megcsúszok. Azért vigyázz, ne gyorsíts. Nem gyorsítok, de hogy jó. Suzuki, ha belém csúszok, akkor már az biztos, hogy kitaposom a belet. Ha itt a kanyarba kicsúszom a barom. Hagyjad már, hát hogy menjen. Ott töri össze. De kár, hogy nem. Na most. De most töröd össze komám. Remélem, hogy összetöröd. Mögöttem is blokkol a barom. Dudálhatsz, te büdös paraszt, hát te törted össze majdnem mást is, bunkó barom nő. De legalább törte volna össze azt a kibaszott kocsit, szarrá. Hülye állat. Óvattal már. Hülye barom, hát mi a faszomén megy mindenki lassan vajon? Lépésbe. Hát, te mondom legalább baszta volna oda úgy, hogy kiverje a kerekét. Kurva anyját. Barom. És még vissza is dudál a büdös paraszt. Hát. Most ki kellett volna aztán össz még fölpopodni a büdös barom. Hogy csináljuk, hogy előbb átmész szembe, mert az Aldiba mennénk először. Hát én nem tudok váltani, akkor ezt így elkúrtam. Hát akkor most már